Ebben a videóban példát fogunk látni arra, hogyan lehet a GIMP képszerkesztő programot alakzat szerkesztésére használni a kijelölő eszközök és a rajz, illetve kitöltő eszközök használatával. Ehhez egy folyamatábrát fogunk elkészíteni, amely rögtön itt látható. Fogunk készíteni ellipsziseket, a műveleteket jelképező téglalapokat, illetve a zöld ellipsziseket majd körökkel fogjuk helyettesíteni. A feladat elkezdéséhez a GIMP-et egyablakos módba állítottam az ablakok egyablakos mód bekapcsolásával. Hozzunk most létre a File menü új parancsal egy új képet, legyen ez 640x400 pixel felbontású. A téglalap kijelölési eszköz mellett találhatjuk az ellipszis kijelölési eszközt, amellyel úgy dolgozunk, hogy a bal egérgombot a bal felső sarokba lekattintjuk és a jobb sarok felé húzzuk. Ezt követően látjuk, hogy a kijelölés aktív. Megkeressük az eszközöknél a kitöltési eszközt, és megadjuk az előtér szint fekete téglalapra kattintva. Az előtér szint kiválasztjuk a csúszkán, illetve a téglalapba a bal egér gomb nyomvatartásával is kiválaszthatjuk a megfelelő szint. Leokézzük, majd miközben a festékes bödön ikon aktív, vele kattintunk az aktív kijelölésbe. El kell mondani, hogy a rajzeszközök ott fejtik ki érvényességüket, ahol a kijelölés aktív. Láttuk a mintákon, hogy az egyes ellipszisek, egyes alakzatok körül egy fekete keret látható. Ezt úgy hozzuk létre, hogy rámegyünk a szerkesztés parancsra, kijelölés körberajzolása. Kijelölés körberajzolása párbeszédablakban választhatunk a vonalrajzolásból, választhatunk vonalstílust, illetve a körberajzolás festőeszközzel vagy más eszközökkel is kivitelezhető, beállítható az ecset dinamika. Mi most a vonalrajzolásnál fogunk maradni, méghozzá 2 pixel vonalszélességet választunk. Ez azt jelenti, hogy a kijelölés körül egy-egy pixel szélességben hozza létre a körberajzolást. Körberajzolás ikonra kattintva látható, hogy létrejött a fekete keret. Nagyítsunk bele a képbe. Képbe belenagyítva látjuk, hogy elfelejtettem átállítani az előtér színét. Nem baj, legalább tudjuk gyakorolni a visszavonás műveletet. A Ctrl-Z parancsal a műveletet vissza tudjuk vonni, illetve a Ctrl-Y gombbal újra tudjuk ezt csinálni, de ugyanúgy a szerkesztés, kitöltés visszavonása vagy kijelölés körberajzolása újra parancsal is működik ez. Állítsuk vissza tehát az előtérszint feketére, és újra a szerkesztés kijelölés körberajzolása menüt választjuk, és most már látható, hogy fekete keret jött létre. Szüntessük meg most a kijelölést, a kijelölés semmit parancsra kattintva, és azt szeretnénk, hogyha az ábrának megfelelően 3 ellipszis lenne egymás mellett. Ehhez először is egy segédvonalat szeretnénk beállítani, hogy egymás mellett legyenek ezek az alakzatok. Ezt úgy tudjuk megtenni, hogy itt ezen a koordináta tengelyen kattintunk bal egérgombbal,
és az egérgombot nem engedjük el, hanem húzzuk lefelé azt a segédvonalat egészen addig, amíg az első ellipszist el nem érjük. Ez lesz majd az illesztési vonal, amelyekhez az ellipsziseket illesztjük. Ezt követően létre akarunk tehát hozni két másik ellipszist, alkalmazzuk a szín szerinti kijelölési eszközt, belekattintunk a háttérbe, ez azt jelenti, hogy csak a fehér részek fognak kijelölődni. Mivel mi nekünk pontosan az ellentétjére van szükségünk, a kijelölés parancsra, és ezen belül az invertálás menüpontra kattintunk, és hogyha belenagyítunk még egyszer a rajzunkba, akkor láthatjuk, hogy tényleg a nekünk megfelelő alakzat van csak kijelölve. Ezt követően a Ctrl-C, Ctrl-V billentyű kombinációkkal fogunk tovább haladni, tehát Ctrl-C-vel másoljuk, itt látjuk, hogy megjelent ez a másolandó alakzat, majd rögtön a Ctrl-V-t lenyomjuk, ekkor egy lebegő kijelölés, tehát egy beillesztendő réteg jelenik meg itt a réteg, csatornák, útvonalak és visszavonási előzmények párbeszédablakban. Ezzel most még nem kell semmit se kezdenünk, ezt úgy kell elképzelni, hogy van egy rajzlapunk, és fölötte van még egy rajzlap, aminek keressük a helyét. Mi most először is az átmozgatási eszközre kattintunk, és ezt az alakzatot, a másolt alakzatot áthelyezzük oda, ahova szeretnénk. Majd újra lenyomjuk a Ctrl-V-t, ekkor a háttértárból ismét a másolt információt megkapjuk, és újra elmozgatjuk oda, ahova szeretnénk. Ezt követően megadjuk a lebegő kijelölésnek a helyét, ezt jobb egérgombbal kattintva kapjuk, tehát konvertálhatjuk új réteggé, vagy a réteget rögzíthetjük ezen a rajzlapon. Mi nekünk most erre van szükségünk, tehát a réteg rögzítése. Ezt követően létrehozzuk téglalap kijelöléssel a műveletet szimbolizáló alakzatot. Kiválasztjuk a téglalap kijelölést. Kiválasztunk innen szintén egy segédvonalat, hiszen az ellipszis alá szeretnénk közvetlenül beállítani ezt a téglalapot, tehát újra téglalap kijelölés. Bal felső saroktól húzzuk lefelé, beállítjuk a sárga színt, válasszunk egy ilyen sárga színt, ismét rámegyünk a kitöltési eszközre, és belekattintunk a téglalapunkba. Ismét szeretnénk egy fekete keretet létrehozni, visszaállítjuk az előtér színét, hogy a kis fekete négyzetre kattintunk, szerkesztés, kijelölés körberajzolása, ezek a jellemzők megfelelnek, körberajzoltuk. Ugyanilyen módon, mint az előbb Ctrl-C, Ctrl-V-vel létrehozunk egymás mellett három téglalapot, majd alatta 2-t plusz 1-et. Viszont most nekünk ismét ki kell jelölnünk ezt a téglalapot a kerettel együtt. Először is az aktuális kijelölés semmit parancsal megszüntetjük. Ha most a szín szerinti kijelölést alkalmaznánk, ez nem megfelelő, hiszen akkor invertálás után minden olyan alakzat kijelölődne, ami nem fehér. Ezért most alkalmazzuk a varázspálca kijelölő eszközt, amely az egybefüggő területeket jelöli ki szín alapján. Belekattintunk először a sárgába, majd nekünk szükségünk lesz a fekete keretre is, ezt úgy tudjuk megtenni, egyrészt belenagyítunk az ábrába, ez végbe mehet a belenagyítása plusz gombbal, vagy pedig a
Ctrl gomb nyomva tartása mellett az egér görgető gombjával is tudunk zoomolni. Tehát visszatérve, hogy hogyan jelöljük ki a varázspálca eszközzel a sárga rész mellé a fekete keretet is, ez úgy történik, hogy a módnál itt belekattintunk a hozzáadás a kijelöléshez funkcióra, vagy pedig a Shift gombot nyomva tartjuk. Tehát vagy a Shift gombot nyomva tartjuk és közbe kattintunk, vagy pedig a módnál itt a hozzáadás a kijelöléshez módot választjuk. Ezt követően látjuk, hogy a nekünk megfelelő alakzat jelölődött ki. Most már alkalmazhatjuk a Ctrl-C, Ctrl-V billentyű kombinációt, ismét rámegyünk az áthelyezési eszközre, beállítjuk a segédvonalakat, és odaigazítjuk, ahova nekünk megfelelő. Természetesen több segédvonalat is le lehet húzni, most itt a gyorsítás érdekében elég lesz ennyit szemléltetni. Látjuk, hogy most a képünk mérete már nem elegendő. Először is a lebegő kijelölést réteg rögzítésével rögzítjük a rajzlapon, illetve ezt a rögzítést a Ctrl-H parancsal is eszközölhetjük. Tehát ott tartottunk, hogy a rajzlapunk az kicsi, növeljük meg ennek a méretét. A rajzvászonunk méretének a megnövelése a kép, menüpont, rajzvászon mérete funkcióval állítható. Itt fontos tudnunk, hogy a pixelekben megadott szélesség és magasság változtatható együtt, hogyha ezt a lánc jelet összekapcsoljuk, akkor látjuk, hogy együtt változik. Mi nekünk viszont most arra van szükségünk, hogy a magasságot növeljük, amely jelen esetben 400 volt, növeljük ezt mondjuk 1200-ra, így már biztos, hogy elegendő méretű lesz az ábránk, méret módosítása. Látjuk ugye, hogy most megjelenik egy átlátszó hátterű rész, ezt követően a réteget képméretűvé alakítjuk, és az egész rajzlap befedi most már a teljes rajzvásznat. Ezt követően létrehozunk itt ebben a példában az ellipszis helyett köröket. Ezt szintén az ellipszis kijelölő eszközzel tudjuk véghez vinni. Beállítunk ismét egy segédvonalat, tehát ellipszis kijelölő eszköz, a körhöz a középpontból kell kiterjesztenünk az alakzatot, és hogyha a Shift gombot nyomva tartjuk, akkor egy kört hoz létre, beszínezzük. Kiválasztjuk a előtér színnél a zöldet. Festékeszköz, beszínezzük. Kijelölést megszüntetjük. Akkor, hogyha egy alakzatot utólag szeretnénk átmozgatni, ezt megtehetjük úgy, hogy alkalmazzuk a varázspálca kijelölő eszközt, Ctrl-X, tehát a kivágás parancs, Ctrl-V, ezzel létrehozunk ismét egy lebegő kijelölést, ekkor a rétegünk mozgatható az átmozgatási eszközzel, és odaigazítjuk, ahova szeretnénk. Rögtön ezt követően a szerkesztés kijelölés körberajzolásával létrehozhatunk egy fekete keretet, de először is ezt a lebegő réteget most rögzítenünk kell, réteg rögzítése. Alkalmazzuk ismét a varázspálca kijelölő eszközt,
Szerkesztés, kijelölés, körberajzolása. Kiválasztjuk a fekete színt, és rámegyünk a körberajzolásra. Majd újra eljátsszuk a Ctrl-C, Ctrl-V parancs kombinációt a megfelelő kijelölés után. Belenagyítunk a képbe, alkalmazzuk a hozzáadás a kijelöléshez módot. Először is kijelölés megszüntetése, majd pedig újra kijelöljük a zöldet, és kijelöljük a feketét is. Fontos, hogyha új területet szeretnénk kijelölni, akkor először mindig szüntessük meg az aktuális kijelölést. Ctrl-C, Ctrl-V, átmozgatási eszköz, és létrehozzuk. Ismét Ctrl-V, létrehozzuk a három kört, amely most majd az output fájlainkat fogja jelképezni. Van egy lebegő rétegünk ismét, ezt rögzítjük. Itt látjuk, hogy egy ilyen zöldes körvonal keletkezett. Ezt bizonyos beállításokkal ki lehetne küszöbölni, mi azonban most alkalmazzuk a radír eszközt. A radír eszközünknél akár csak más esetekben az eszközbeállításoknál az ecset végét változtatjuk. Változtatható a mérete is. Itt én legegyszerűbbnek látom, hogyha ezt beírom számmal, legyen mondjuk 10-es méret. És az egér balgomjának a nyomva tartásával szépen kiradírozom ezt itt, ami felesleges. A méretet csökkenthetjük. És az eredményünket elfogadjuk. Látjuk, hogy szükség van még itt két téglalapra, két körre, még egy téglalapra és még egy körre. Ezt az előzőekben már bemutatott módon a varázspálca kijelölő eszközzel, hozzáadó kijelölési móddal, Ctrl-C, Ctrl-V és átmozgatási parancsokkal létre tudjuk hozni, illetve mindig majd figyelni kell arra, hogy amikor már nem akarunk többet letenni abból az alakzatból, akkor a réteget rögzítjük. Ilyen módon tehát meglennénk az alap folyamatábrával, az utolsó lebegő kijelölést rögzítjük, tehát a lebegő kijelölésen jobb egérgombbal kattintunk, és réteg rögzítése. Hogyha ezzel megvagyunk, akkor ezt követően át fogunk térni a nyilak szerkesztésére és a szövegek, feliratok létrehozására a következő videón.